Van ebben az elfoglaltságban valami felemelő, valami tiszta szépség, valami lüktető lendület. Dobozolni a legjobb a világ, a legméltóbb emberi tevékenység. Mennyire így van. Néha elábrándozom rajta, hogy mi volna, ha még több, sokkal több ember foglalkozhatna dobozhajtogatással. Egyszer talán eljön az az idő, mikor rávehető lesz az egész emberiség. Az nagy dolog lenne. Persze úgy gondolom, hogy ezt nem szabad uniformizálni. Minden nemzet más színű és más formájú dobozokat hajtogathat. A hollandusok olyan gömbölyűt, akár a sajtjuk. A franciák a trikolór színeiben. A legnagyobb, legszebb dobozokat természetesen a németek csinálják majd, de ez nem zárja ki azt, hogy az oroszoknak is, ha már legyőztük őket, szabad lesz dobozokat hajtogatni, persze csak kicsiket, mint a gyufacskatuja. Világos, hogy ez nem lesz hamar, kemény munka kell hozzá. De ha győz ez az eszme, ha sikerül, az egész emberiség áldani fogja a nevünket.